Jó reggelt kívánok! A negyedikes gyerekek és a tanító nénik nevében szeretettel és tisztelettel köszöntelek benneteket. Köszöntöm a meghívott vendégeket, iskolánk igazgatónőjét, Tóth Györgyit, köszöntöm a tanárnéniket, tanárbácsikat. Nagyon örülünk, hogy elfogadtátok a meghívásunkat. Minden évben a negyedikes gyerekek és az okosztály főnökei egy kis műsorral emlékeznek meg az év legszebb, legmeghatóbb ünnepéről. Így történik ez most is. Mielőtt azonban az előadás elkezdődne, köszönetet szeretnék mondani Brand Zoltánnak, aki mindig a hangosítást biztosítja, segítségünkre van most is. Füri Ferencnek, hogy megörökíti az előadásunkat, Somogyi Bernadettnek, hogy gitárral kíséri az énekeinket, és Wagner Józsefnek, aki felkészítette a trombitásunkat. Most kérem, tekintsétek meg a kis előadást. Csoda, a karácsony csodája, amire várunk, és ami teljesedik. De ez a csoda nem színes szalagokkal átkötött dobozokban rejlik. Nem is a feldíszített zöld fenyő alatt találjuk meg. Ezt a csodát másút kell keresni, másút lehet megtalálni. Ez a csoda kedves szavakban, őszinte, szívből jövő kívánságokban, szerető érzésben érkezik. És kell ennél nagyobb ajándék? A következő 360 napban ezek kísérnek, ezek adnak erőt. Nem a csomagban lapuló tárgyak, hanem csak is ezek. A karácsony nem elérkezik, hanem mi magunk hozzuk létre a varást. Ez a karácsony csodája. Zúzmar a csillan a fákon a fényben, lezzen a bokros lebben a szél, hófje szállon táncol a légben, halkan osonva itt van a tél. Hófje állam szálljon a földre, földre köszönjön, újra az ég, égre emelje szemét az ember, embertől emberre áll legyen a fény. Esik a hó, mint egy álom, a szürkületben mégis minden világosabb, minden. Csendes és fehéren tiszta, hófehéren békés. A hópiek néma csendben ölelkeznek odakint. A város zaját pihe puha párna nyelte el, mintha már csak a fehér lepel létezne. Átláthatatlanul, mint egy csipke függöny. Talán béké érkezik a hópiekkel. Zöld volt egyszerű, s köd most a tű levelén megcsillant a fény. Az arra járó szél könycseppet törölt tű levelén. Volt, hogy madarak szálltak ágaira, hintáztatták, mint anya gyermekét. Yeah.
arra jártak, mindig megdicsérték. Majd jöttek, megfogták, jól lerázták, melegedni maguk közé vitték. Angyali kezek dolgoztak rajta, szeretettel, szívvel díszítették. Csodás volt, szép, egyszerű és tiszta, fényével elhozta a hitet közénk. Ajándékként sok-sok gyertya égett rajta, örömet varázsolt, reményt adott, reményt. Isten nem mindenkinek igazi, sok ember szegénységben tölti, de mindaddig nem szegény senki, ameddig képes szeretetben élni. Kérlek, segíts te is varázsolni, kisgyermekek arcára mosolcsolni. Jusson el hozzáig sokunk ajándéka, legyen egyenlő földünk minden lakója. Újjon hópél halkan hideg éjjel, legyen ez a leggyönyörűbb est minden évben, éljen boldogság mindenki szívében. Az égen csillag ég, ő hozza a reményt, hogy megismerem még a karácsonyi fényt. Hogy nyílik majd az ajtó, és a Mikulás belép, hogy mondhassam e bűvös édeszép. Az égen angyal száll, és együtt lenni jó. A házban zöld fa áll, a kertben hull a hó. Fények gyúlnak mindenhol, a fászás csillagék, úgy újjongunk e bűvös édeszék. Annyi színes jár... A kislány fáradtan ült a fotelben, de most már nyugodtan pihenhetett. Közel van karácsony est. Alig néhány óra múlva itt az angyal, elhozza a várva várt karácsonyfát, és azt a sok-sok szép ajándékot. Vajon elhozza, amiket ő kért? Vajon hoz-e egyáltalán karácsonyfát? Csupa kérdések voltak az eszében. Hát természetes, hogy elaludt, mert igen fáradt volt. Napok óta ajándékokat készített, de csak úgy titokban. De végre nem kell dugdosni a meglepetéseket. Ma délután elkészült és eltette, hogy este felé, ha az angyallal találkozik, odaadja, hogy hozza el a szép karácsonyfával anyának, apának, Zsombornak az ő kedves ajándékait. Emiatti gondjaiba merülten ült a fotelbe kucorodva. Nagyokat ásított, és egyszerre csak azt veszi észre, hogy az ablaknál mozog valami. Ki az? Pszt, mi vagyunk. Kik? Hallgass, még meghallja valaki, hogy itt beszélgetünk, és akkor vége. Drága kis angyalka, kérlek, tégy nekem egy szívességet. Szívesen. Légy oly kedves, ezeket az ajándékokat tedd a karácsonyfa alá, hozz el helyettem az én szeretteimnek. Megteszem nem egyedül, hanem együtt, mert nem csak én hozom a karácsonyi meglepetéseket. Persze, persze, hiszen én most veszem észre, hogy itt mi többen is vagyunk. Bizony vagyunk! Nem is találkoztunk eddig. Az nem baj, most megismerkedünk. Én vagyok a gyöngétség. Most is azt mondod, hogy nem találkoztunk? Persze, hogy találkoztunk, de hányszor? No, ugye, csak nem láttál, mert láthatlan vagyok. De azért jelen vagyok minden ember szívében, aki érez és szeret. De hadd mutassam be testvéreimet, mert csak ma este láthatsz minket. Bár máskor is körülötted vagyunk, tehát ez a fehér ruhás barátnőm az ártatlanság.
Szervusz, kislány! Én nélkülem nincs a családnak kellemes karácsony estéje. Én adom a mai estéhez az igazi bájt. Amit én a fülébe sugok a jó kislányoknak, azt teszi szépé a karácsony estét. Azért ártatlanság a nevem. És te rózsaszín ruhás angyalka, mi a neved? Én vagyok a szeretet. Szeretet, ó, mi kedves a neved! Ugye találkoztunk mi már? Hogyne, nélkülem sem lehet szép a karácsony, de máskor is itt vagyok köztetek. Csak érzitek a jelenlétemet, de ritkán láttatom magam. Te is azért láthatsz minket, mert testvérünk vagy ma estére. Édes kis szeretet, rendben van minden? Igen, minden rendben van. Vizsgáld felül, de először gyere ide, ismerkedjetek meg. Nagyon örülök. Hogy hívnak édes kis angyal? Én vagyok a gondosság. Az én tisztem, hogy vigyázzak rátok, hogy legyen minden, amire szükség van. Ma estére? Nem csak, máskor is. Nélkülem nincs semmi. Minden lépésetekre vigyázok az életben, én mondom meg, mi helyes és mi helytelen. Én vigyázok a rendre, mert ha felbomlik a rend, vége a családnak, a boldogságnak. Téged is sokszor figyelmeztettek, hogy tanulni kell, hogy pakolj össze magadra, hogy ne keveredjen el semmit. Köszönöm, édes gondosság. Testvérkék, gyertek ide, gyorsan siessetek, mit látok itt? Mit lesz, kis angyal? A te szép meglepetéseidet, de az én nevemet még nem ismered. A hangod nagyon ismerős nekem, a szívembe csendül. Mondd, hogy hívnak. Én vagyok a figyelem. Emlékszem, drága kis angyalrád. Vele sokszor beszélgettem gondolatban arról, hogy miben lepjem meg a szüleimet és a testvéremet. Emlékszem. Bizony restelem a találkozást. Tudod-e, hogy ha te nem jöttél volna segítségemre, nagyon nehéz helyzetbe kerültem volna? Sokáig haboztam, mit tegyek. Te segítettél, édes kis figyelem, a meglepetések kiválasztásában. Nekem sokfelé ott kell lennem, mert ha nem ügyelek, és olyan ajándékot adnak egymásnak az emberek, amivel nem szereznek kellemes meglepetést, az ajándékozás céltéveszt. Nem elég az, hogy adjunk egymásnak valamit, olyant ajándékozzunk, ami nem csak hasznos vagy szükséges, de az életet is széppé, kellemesebbé teszi. Ne felejtsd el, hogy sohasem szabad olyant ajándékoznunk, ami nekünk fölösleges, amit nem tudunk használni, mert már elhasználtunk, csak olyant szabad ajándékoznunk tiszta szívvel, jó szándékkal, ami nekünk is kellemes meglepetés lenne. Milyen szépek ezek az ajándékok. Te sem mutatkozol? Hogyne, csak vártam, hogy sor kerüljön rám, mert én eddig a karácsonyt feldíszítettem. Szép, nézzétek meg, kívánságotokra feldíszítettem. Most láttam meg ezeket a meglepetéseket, és önkéntelenül felkiáltottam. De hadd mutatkozzam be, én vagyok a jó ízlés. Gondoltam, te kedves kis angyal, hiszen olyan szép ez a karácsonyfa. Igazán ízlésesen van minden elrendezve. No, de eltelt az idő, csak én vagyok még itt. Aki nem beszéltem ma este, ölelj meg engem is, én vagyok Vidámság. Örülök, kedves Vidámság, hogy látlak. Nagyon szeretünk téged is, és olyan jó, ha köztünk vagy. Nem gondoltam soha, hogy téged is látlak valaha, de sokszor éreztem jelenlétedet, és sokszor úgy vágytunk utánad. Csalogattalak téged gyakran, mikor az én jó szüleim arcán gondül. Köszönöm, hogy mindig teljesítetted kívánságaimat, amikor óhajtottalak. Testvérkeim, készen van a karácsonyfa, mindnyájan búcsúzunk, de lelkünk maradjon itt, a kedves házban. És énekeljünk mindnyájan. A kislány érezte, hogy az angyalkák már csukolják az arcát. Hallotta éneküket. Mennyből az angyal eljött hozzátok, pásztorok. Pásztorok, úgy Betlehembe sietve menvén, lássátok, lássátok. De nem
látta őket, eltűntek. Felült, nagyot ásított, és nézte, ahogy az angyalok éneke mellett az egész család siet a karácsonyfához. Anya kézen fogta, a karácsonyfához vezette, ahol ott voltak lélekben mindazok az angyalok, akikkel csak az előbb beszélgetett. Együtt volt a család. Ártatlanság, szeretet, gondosság, figyelem, gyöngétség, jó ízlés és vidámság. S e hét kedves angyal igazán kellemessé tette a családnak a szép karácsony estét. Karácsonyra készülődünk, sok-sok titok vár. A fenyőfánk feldíszítve szokott helyén áll. Zöld ágain csodás fények, tánca csillogó. Gyertyafényben vígan táncol a csillagszóró. Karácsony éjjel angyalok szállnak, a szeretet szárnyán magát találnak. Karácsony éjjel akárcsak régen, a szeretet ott van a bátrac fivében. Karácsony éjjel angyalok szállnak, a szeretet szárnyán magát találnak. Karácsony éjjel akárcsak régen, a szeretet ott van a bátrac fivében. Kedves tiszta ünnep, ragyogó karácsony, nincs nálad áldottabb ünnep a világon. Te vagy az az egy nap a küzdelmes évben, mikor csak szeretünk a fenyő tövében. Mintha az a sok fa egyetlen fa volna, s az egész világot betakarná lombja. Mintha az a sok szív, mint egy nagy szív volna, egymásra holva mindegyik dobogna. A szeretet soha el nem fogy. Akkor a csillag gyúlt az égre, és rásugárzott a vidékre. És Betlehem fölött megállván, egy langyos istája homályán tündöklött már a glória. Ott ingeskében, szép fehérben, feküdt a jászon szentölében, az Isten elszülött fia. A hír bejárta a világot, jöttek bölcsek és királyok, és együgyűek és pásztorok. Ott minden lélek egyetértett, és sírt és álmélkodva nézett, boldogan fohászkodott, örömet hozva az embernek, dicsőség légyen az Istennek. Álmodom-e vagy valóság, éjszaka van, világosság? Angyal hozott üzenetet, én bizony fölkerekedek. Megkeresem Betlehemet, Betlehemben a kis dedet. Várj meg, én is veled megyek. Üres kézzel nem mehetünk, illik, ajándékot vigyünk. Sietnek Jézushoz Betlehembe, köszöntést mondanak a kis dednek, kívánságot hozott az embernek. Szemelve könnye pártja, a kicsi fiam biztos fázol, nincsen bölcső, csak egy jászol, szemelve könnye pártja. Köszönöm.
keletről jöttünk, fényes csillagot követünk. Fényes csillag azt mutatta, megszülették kis Jézuska. Gáspár, menjél, boldizsál, látod én előtted áll. Fejed hajtunk, letér velünk, kis Jézust ünnepelünk. Fogadd el az ajándékunk, benne van a jó szándékunk, hozzunk aranyat, tömjék néhát, kérve kérünk, hogy ne sírd hát. Adjon Isten, szép jó estét, köszönjük a kis dedecskét! Épp vigyáztunk nyájunkra, angyal jelent meg számunkra. Azt mondta, világra jöttél, hogy minden ember szeressél. Jaj, én úgy örök neked, Mária, szült égi kisded. Ha Jézuska megszületik, öreg pásztor nem könnyedik. Híre szeme úgy örül, hogy már nem lesz egyedül. Fejünket mi is meghajtjuk, s ajándékunkat átadjuk. Hoztunk sajtot, vajat, tejet, s örömünket adjuk neked. Annyit mondok én ti néktek, minden gyermek nagy ígére. Kírják, írják is, dedecske, betlehemi herceg lecske, ki miért is sok jót tettél, a pokoltól megmentettél. Karácsony egy legendája, nem csodálatos álom. Megváltónak születése ez a szent karácsony, megünnepli minden ember szerte a világon. A karácsony az öröm, a békesség, a szeretet és a család ünnepe. A karácsonyfa a fenyőgyanta illata, a szikrázó csillagszóró sercegése, a tündöklő gyertyafény elkápráztat bennünket. A közös éneklés, az ünnepi asztal, az ajándékozás, az együttlét öröme boldogságot varázsol körénk. Kívánjuk, hogy így legyen minden családban. Sorunk véget ért. A tanítónénik és az évfolyam társaim nevében mindenkinek áldott békés karácsonyt és egészségben gazdag, boldog új évet kívánok!